egy átlót húzol, és a szögekből kell bizonyítani, hogy ez soha nem találkozik. És van egy olyan bizonyítási mód, de igen. A végtelenbe találkoznak, persze. Ezt. Az euklideszi geometria, amikor még a görögök azt hitték, hogy a teknős béka tetején van a föld. És lapos. Bazd meg. De bizonyítható. Bizonyítható. Szögekkel, itt a földi valóságban matematikailag bizonyítható. Erre jött a hihetetlen koponya, a Bolyai János, aki fölbassza az egész euklideszi geometriát. Nekem ez innom kell. És párhuzamosak, végtelenbe metszik egymást. Ennyi a történet. Ha ezt nem kalkulálták volna be az amerikaiak, az 1970-es években nem szállnak le a Holdra. Elbaszták volna. Mert csak relatív párhuzamosságról beszélünk. Nem relatív Dehogy is nem, ez párhuzamosság nincs. Mitől lenne relatív? Azért, mert csak elméletben párhuzamos, de elméletben párhuzamos az nem létezik. Ezt a Bolyai János írta be az apja matematikai értekezésében az Appendix című fejezetben. Van térgörülés, időgörülés, Jó, ezt tudjuk Einstein óta. Bocsánat, 200 éve hamarabb volt Bolyai.